28-as, ugye? A 28 az nem is olyan nagy. Nem ám. Már aki. Teljes flicker rendszer. Szögletes hangszórók. És kocka jön belőle. Kocka jel. Igen. Csak négyszög jelen lehet ám ezek folytani. Ötszöggel nagyon szólhatni. Kettőt kéne nyomni. Szerintem erre vehetnétek fel valami hostess lányt, aki ezt mindig megcsinálja egy miniszoknyába. És a közönség is biztos örülne neki, nagyobb tapsot kapnátok. Mérés indul. Rád 50,5 decibel. Még egyet? Ajtó. Lejjebb. 150,5 decibel. Most már csak a Gergőről. Még egy versenyző van vissza. Gergő. Open kategóriában. Ami azt jelenti, hogy aki nem fér bele a 2500 wattos kategóriába, az fölött van az Open, a 5000 wattos erősítőjével. Ő az egyedüli